Tesla kiadja a saját chipjét, Elon Musk pofán köpi a piacot. Ugye, már volt egy AI chipja a Teslának, az AI 4. Ebből most kialakították az AI 5-öt, ami 40-szer gyorsabb lett, és effektívebb, mint az előző. Kisebb lett, és erősebb. Ez az igazi fejlődés. Nem az, amit az Intel csinál. Konkrétan 12 memória modullal, GDDR6 esetén 2 gigás, GDDR7 esetén pedig a Samsung 3 gigás moduljaival dolgozik. A TSMC és a Samsung közös szerelem gyermekeként született meg a Tesla saját chipje, és ha elég gyorsan szeretném mondani, akkor pedig a következő években, 2027-ben fogjuk megkapni ezt a chipet, vagy egyből utána érkezni fog a Dojo 3 projekt, illetve az AI 6-os chip, ami konkrétan elvileg még jobb lesz. A Dojo 3 pedig egy szuper számítógép, aminek az a feladat, hogy haza tudjon telefonálni a kedves vezető autó, hogy hello Józsi, már nem adott elsőbséget abban a körforgalomban, mi a faszomat csinálják, és az autó tudja, hogy mit kell csinálni, és nem fogja megölni Józsi bácsit a körforgalomban, bár Magyarországon vagyunk, itt bármi megtörténhet. A Tesla autóvezetés az itt gyakorlatilag olyan, mint bemenni a körforgalomba, és azt várni, hogy valaki balról ne adjon neked elsőbséget. Értetted, remélem. Te várod ezt az egész elképzelést? Hallottál-e már a Dojo-ról, vagy a Teslának a saját chipjéről? Írd le kommentbe.